Sziasztok! 2026 van, de hát ez már nem újdonság senkinek, mert szerintem mire ez az adás kimegy, addigra már február lesz, már bőven február lesz. Minden esetre, ahogy szoktam minden évben, mindig jelentkezem ilyen szülinapos anyagokkal. Jelen pillanatban most a 30 éves eseményekről és autókról lesz szó. Csikó Zsolt vagyok, és a The Zone-nál nézitek itt a stúdiót, meg egyebeket, meg az én pofámat. Remélem majd képeket is tudok nektek villantani. Mielőtt bárki elkezd bármit hözöngeni, nagyon sok ember szereti ezt a rovatot. Ha nem tetszik, most kattints el, nem kell lájkolni semmit, mert vannak, akik a szerelősöket szeretik, vannak, akik a franc tudja, bőrzebejárósokat szeretik, és vannak, akik ezeket szeretik, mert egy kicsit szeretik ezt a nosztalgiázást. Na, ez nektek szól a nosztalgiázósoknak. Most így 2026 küszöbén eldöntöttem, hogy megfordítom a sorrendet, előre kerülnek az autók. Régen ettől féltem, mert itt a szerkesztőségben mindenki azt mondja, hogy az emberek már nem szeretik annyira az autókat, és hogy nagyon kéne erősíteni ilyen férfias dolgok iránt, meg ezért aztán nézzétek meg, mégiscsak az autók érdeklik az embereket. És mégiscsak örökké jött a reklamáció, hogy miért kell végigrágnunk magunkat az összes történelmi tényet, mire elérünk az autókig, ezért az autókkal durrantunk, és akit utána érdekel még egy kis maradék nosztalgiázás, hogy mi történt, 1996-ban mondjuk ki, azoknak lesz ott egy ilyen visszatekintős rész is. Miért 30 évvel kezdem? Ugye régebben eddig minden évben a 20 éves autókat ünnepeltem meg először. Hát figyelj, 96 az már rég volt, 2006 viszont, ami 20 évvel ezelőtt volt, az nekem már annyira újkor, érted? Tehát lehet, hogy ez ilyen koratta sajátosság, de egyszerűen azok az autók, amiket elkezdtem ott kinézni, ilyen mindenféle ilyen második generációs BMW X5-ök, meg Cadillac BLS, meg Chevy Captiva, meg a franc ugye Ford S-Max, meg Kia Ceed akkor jelent meg a Mercedes GL osztály, meg a Nissan Qashqai, meg a Peugeot 207-es, ilyen buborék műanyagok lebegnek a szemem előtt, amik iránt semmit nem érzek, és nem is akarok róluk beszélni. Örülök, hogy elmúlt. Bocsánat, hogy ezt mondom, akinek ilyen autója van, tök jó, meg minden. Én egyszerűen akkor már vagy túl öreg voltam, vagy túl fásult voltam, vagy nem tudom mi, nekem ezek az autók, ezek nem kongatják a harangot. Persze volt akkor is egy pár jópofa autó, mert voltak, hát az Audi R8 20 évvel ezelőtt jelent meg, a Ferrari 550-es, meg a Volkswagen EOS, amit imádtam, az a Cabrio Golf-szerűség, csak kicsit nagyobb volt, mint egy Golf, és akkor volt a Toyota FJ Cruiser, amiből egy párat lehetett még látni, akkoriban mászkálni az utcán, nem tudom hova tűntek, de azokat imádom. Az FJ Cruiser az menő. És hát persze a csodálatos Zastava 10-es, arra mindenki emlékszik, senki, az ugye Kragujevácban készült, és a Fiat Puntónak volt a jugoszláv mutációja. Na mindegy, szóval nem érzek nagy nosztalgiát ezek iránt az autók iránt, ezért azt mondtam, hogy jó, idén 30 évesektől kezdünk, és akkor így lehet rögtön azt mondani, hogy figyeljetek, ezek idén OT és rendszámot kaphatnak ezek az autók, és eléggé melbevágó lesz a lista, figyeljetek. Tehát jöjjenek a személyautók, mert azok a legszürkébbek, aztán majd egy kicsit így bepörgetjük az egész dolgot. 30 éves lett idén az Audi A3-as. És az Audi A3-as egy nagyon különleges autó volt akkor, ott voltam a bemutatóján, voltam az Audinál ilyen előzetes a gyári emberekkel beszélgetünk, hogy milyen lesz az autó, és ott mondták, hogy mennyire más, mint a Volkswagen, mert akkor már mindenki tudta, hogy Golf 4 is ezeken az alapokon lesz, és ez volt a PQ31-es padlólemez, ami utána nagyon sok autót kiszolgált, mert az Audi TT is erre került rá, meg a Seat Leon is erre került rá, meg a Skoda Octavia is erre került rá, meg nagyon sok autót kiszolgált ez a padlólemez. És az Audi A3-as volt az első ezen a padlón, ez egy akkor nagyon modern alapváz volt ezekhez az autókhoz, és akkor már nagyon rég nem volt az Audinak ilyen méretű autója, mert ugye még a 60-as években volt az Audi 60-as,
ami még egy erősen DKV F103 alapú valami volt, csak négy ütemű, 4 hengeres motort tettek az orrába, az talán még ilyen kompakt autónak volt mondható, de a 70-es évek Audi 80-asa az már ugyanaz volt, mint a Passat, csak a hátulját cserélték ki. A Passat 5 ajtós volt, az Audi 80 meg 4 ajtós, vagy 2. Tehát az már egy Passat méretű autó volt, Golf méretben nem volt semmi az Audinak, mert az Audi 50 meg egy kicsi autó volt, ugye? Az a Volkswagen Poloval volt azonos autó. Itt volt az, hogy 96-ban bemutatta az Audi ezt az A3-ast. Ez a PQ34-es platform, ez azért volt egy kicsit csalós, és én emiatt nem szerettem soha ezeket az autókat, amiket erre építettek, mert elől nagyon nagy mozgásteret adott az ülésnek, meg az egész műszerfal nagyon hátul volt ezekben az autókban, azért a hátsó lábtér mindig borzasztó szűk volt. Nem tudom, hogy emlékeztek-e még az első Skoda Octavia taxikra, azokban hátra alig lehetett beülni, és hogyha egy ilyen tipikus akkori taxis, ilyen fetrengős, dagadt taxis volt elől, akkor egyszerűen nem maradt mögötte hely. Ez egy csalós autó volt, hogy a szalonokban úgy a papa-mama beül, akkor érezzék, hogy milyen tágas nagy autót vesznek, és úgy kicsit letolták azt, mert hátul senki nem próbálja ki az autókat. De az A3-as ennek ellenére azért egy elég ügyes és elég jó autó lett, beletettek mindent, amit egy Audiba akkoriba illett, tehát összkerekes hajtásláncot, közvetlen befecskendezéses PDTDI motorokat, ezek úgy hívták ezeket, hogy az adagoló fúvókás motorok, ahol a vezérműtengen nyomkodta a kis adagoló elemeket. Voltak bennük hengerenként 5 szelepes 1.8-as győri motorok, turbósak is, finom műanyagok voltak bent, mindenféle kellemes ajtókárpitok, egyebek, tehát ezek olyan igazi Audinak tűntek. Ennek a tesó modellje volt a Skoda Octavia. A Skoda Octavia ugyanúgy ezen a PQ34-es platformon volt, csak ez olyan csehes józansággal készült, tehát még az Audi A3-ból volt 3 ajtós, meg 5 ajtós, addig a csehek azt mondták, hogy hát nekünk ilyen praktikus autó kell. Egyrészt mert a csehek ilyen praktikus gondolkodásúak, másrészt meg ne felejtsük el, hogy 96-ban még ott lebegett mindenen a szocializmusnak a pókhálója, kicsit úgy az emberek olyan kiszerűbben gondolkoztak, mindenből olyan praktikus kellett. Máshol is, nem csak a cseheknél. Ezért a csehek csináltak a PQ34-re egy nagyseggű autót, ez lett az Octavia. Az Octavia nevet azt meg ugye egy sokkal régebbi, még az 50-es évek végén, 60-as évek elején létezett orrmotoros autójuktól vették át, és egy valóban nagyon jó autót készítettek, leszámítva a hátsó ülést, amit mondtam már, picit sprödebb volt a rugózása, mint a Golfnak vagy az A3-as Audinak, picit egyszerűbbek voltak a műanyagok, de ez volt az első Skoda, ami teljes egészében Volkswagen alkatrészekből készült, mert ugye a Felicia, meg a Favorit, meg a többi, ez még nem olyan volt. Nagyon-nagyon-nagyon szeretett autóvá vált, igazából ott látszott, hogy a Skoda hosszú távon bizony-bizony komoly vetélytárs lesz így a Volkswagen koncernen belül a saját márkáknak is. Skoda Octavia ugye már az év vége felé jelent meg, pár hónappal az Audi A3 után, de volt egy Citroën Saxo az év elején. Hát a Citroën Saxo volt az autó, amire én a malagai bemutatón annyira úgy nézett ki, mint a Peugeot 106-os, hogy arra gondoltam, hogy ez valamilyen átmeneti modell, hiszen a Peugeot 106-os, ami akkor már 5 éves volt, azt 91-ben mutatták be, az már egy ilyen megszokott látvány volt az utcán, az már nem volt egy új autó, nem volt egy harmatosan friss autó, erre jön a Saxo, kicsit más volt az orra, állítólag egy picit betoldottak, hogy egy picit nagyobb legyen, de effektíven nekem szemre ugyanaz az autó volt, ugyanazokkal a motorokkal, ugyanaz a rugózás, minden ugyanaz volt benne, műszerfal kicsit kerekebb volt, és a malagai bemutatón megkérdeztem, hogy jó, itt van ez az autó, de hát mikor váltják le? És akkor ilyen döbbent hallgatás volt, hogy miért váltanánk le, most mutattuk be, és akkor így megnéztem, hát mert olyan elavult. Na mindegy, ott volt egy kényszeredett csend, és tényleg a Saxo egy viszonylag elavult autó volt, régi benzinmotorok voltak benne, azok nem is voltak túl takarékosak, elég régi dízelek voltak benne, azok viszont borzasztóan takarékosak voltak, mert már eleve azok voltak, de különben egy nagyon-nagyon kellemes kiskocsi volt.
Ugye ne felejtsd el, hogy a Fiat bemutatta a Puntót 1993-ban, és 96-ban egy ilyen annál sokkal keskenyebb, hórihorgasabb, láthatóan régi módibb kiskocsit bemutatni nem volt túl időszerű. És nem is fogyasztott olyan keveset ez a Saxo, mert hát a benzinmotorjai nem voltak nagyon korszerűek. A dízelek azok nagyon jól fogyasztottak, és nagyon csodás rugózásuk volt. Hát szóval lapozzunk a Saxóról, különben annak volt egy csodálatos kivitele, a VTS, ami viszont szerintem az egyik legjobb hot hatch ever. A Saxo VTS sziporkázóan jó autó. Fiat Marea szintén ebben az évben jelent meg. Elég nagy probléma volt a Fiatnak, hogy ők próbálták ezt egy egyen nagyobb autónak eladni. Tehát ők azt mondták, hogy az alsó középkategóriának ott van a Bravo Brava páros, a 3 és 4 ajtós, vagy 5 ajtós autópáros, és ez az autó, ez a lépcsős hátú vagy kombi, ez egy mérettel nagyobb. Amiről mindenki tudta, hogy nem igaz, hiszen ez az autó a B-oszlopáig egy Fiat Bravo volt, és utána toldottak rá valamennyit. Nem az Alfa, nem a Ford Escort meg az Opel Astra vonalhoz illeszkedett tehát ez az autó elméletileg, hanem ők azt mondták, hogy ez ilyen Mondeo méret. Hát mi csináltunk is tesztet annak idején, persze lebőgött a Fiat, egyetlen dolgot tudott jobban, egy picivel olcsóbb volt, hiszen egy mérettel kisebb autó volt. Hát ezt nagyon nehéz volt az akkori PRS-nek, szegény Majtényi Krisztának elmagyarázni, mert hát ő neki képviselnie kellett a cég érdekeit. Ő azt mondta, hogy hát ebben ilyen nagy csomagtartó van, meg hogy milyen nagy motorokat tesznek bele, és tényleg a Mareában voltak 5 hengeres, ilyen 2 literes, nagyon jó hangú motorok, 155, meg turbóval, 182 lóerővel, meg volt benne 5 hengeres dízel is, a 2.4-es dízelt is beletették. Az is egy nagyon jó motor volt, de hát ezeket később a Bravo-ba is beletették, szóval és akkor a Bravo nem nagyobb. Na mindegy, hát a korai Mareák azok nem voltak nagyon megbízható és jó autók, de aztán kapott egy faceliftet a típus, és onnantól fogva ezek eléggé fasz a kis kocsikká váltak, sajnos addigra egy kicsit fölélték a renoméját a brandnek. Másik Fiat, a Palio Siena páros, hát ezeket főleg Brazíliában gyártották, meg Lengyelországban is gyártottak belük, ez egy nagyon fura, ilyen feltörekvő országoknak szánt hibrid volt. Az eleje az a Fiat Uno alapjaira épült, de beletették a Fiat Puntónak a hátsó vázrészét, hogy kicsit modernizálják a futóművét, de megemelték ugye a rossz utakhoz, ettől az egész egy ilyen hórihorgas. Tudjátok, voltak ezek a szabványos ilyen neszeneket semmi fog meg jól autók, amiket így Indiának, meg a Balkánnak, meg egyebeknek csináltak, a Renault Thalia is ilyen volt, meg a Honda City is ilyen volt, ezek a hórihorgas, aránytalan, olyan láthatóan egy nagyobb szélben fölboruló ilyen fura izék. Hát ilyen volt a Palio, ugye a Palio volt az 5 ajtós, a Siena pedig ugyanebből a 4 ajtós volt, meg a kombi. Hát nem voltak nagyon szép autók, lapozzunk is. Ami szép volt viszont szerintem, az a Ford K. A Ford K is OT-s rendszámot kap, az első Ford K-k, hogyha megmarad belőlük bármennyi, idén OT-s rendszámmal ott lesznek az utcán. Döbbenet, érted? Meg fogok látni egy ilyen Ford K-t, biztos, hogy le fogom fotózni. A Ford K egy zseniális valami volt, ezen jelentkezett először élőben megvehetően a Fordnak a New Edge Design formanyelve, ez az ilyen nagyon furcsa ívekből építkező, nagyon eredeti kinézetű stílus. Később ugye jöttek, a Focus is ebbe tartozott, meg egy kicsit visszafogottabban, de az akkori Mondeo is ebbe tartozott, de a K volt az első autó, ami megkapta ezt a New Edge Design generálzószét, és baromi jól nézett ki. Ezt is utolérte az átok, hogy minden fiataloknak szánt autót a nyuggerek vesznek meg, tehát én főleg nyugdíjasokat láttam ezekben a kocsikban, és hát nekik talán föl se tűnt, hogy ezt az autót, ezt az előző Fiesta alapjaira építették, amit megkurtítottak kicsit, ami nem lett volna probléma, mert a Fiestáknak nagyon jó volt az úttartása, meg finom kormányzásuk volt, meg precíz váltójuk, meg minden, a Ford erre akkoriban nagyon figyelt. Ami a probléma volt, az, hogy a motor az egy
őskövület 60-as években tervezett, valami rettenetesen vén, nyomorúdás, zakatolós, gyenge, nagyfogyasztású izé volt. Pedig a Ford K megérdemelt volna egy jó motort már az elejétől, megérdemelt volna egy jó valamilyen üregvédelmet az elejétől, mert mindegyik a tank körül kezdett szétrohadni, és onnan így a rohadás, mint a spóra, mint ahogy a gomba végigmegy a spórái mentén, úgy fölzabálta az egész autót. Alig látsz már a forgalomban, tehát talán még érthető is, hogyha ót és rendszámot kap, de egy jól vezethető, ügyes, precíz, jópofa autó volt, nagyon sajnálom, hogy ilyen kevés maradt belőle. A Hondának is volt abban az évben egy új autója, de hát Európa nem kapta meg, ez volt a Honda logó. A Honda ugye többször próbált betörni Európába mindenféle autókkal, kicsi autókkal, volt még a 60-as években a Honda N360, N600 páros, nem fogytak nagyon, volt a Z600-as, ami ilyen nagyon funky volt az egész kinézete, az túl drága volt, az se fogyott nagyon, hogy ideig csak a Civic volt, akkor jött az Accord, de mind nagyobb Hondák. Majd a 80-as években azt mondták, hogy akkor talán a Jazz-zel, és akkor jött a szögletes Jazz, amiről a Fiat Seicento meg Cinquecento formáját másolták. Azt egy pár évig sikerült árusítaniuk, de az volt az, aminek a csomagtartójában meg lehetett venni a Motocomput, ezt az összecsukható kis segédmotort, de azért a Jazznek se lett folytatása, és akkor megint csak a 90-es évekig kellett várni, akkor jött a Honda logó. Csak hát a logó az egy elavult és szűk és nagyon drágán mért autó volt, Európában csak 2 évig gyártották, 99-től 2001-ig, eléggé befürdött vele a Honda, különben nagyon megbízható kocsi volt, tehát az a pár ember, aki ezt a borzalmas árat kifizette egy kicsi és elavult japán autóért, azért, mert Honda logó volt rajta, érted, logó, az jól járt vele, mert szerették, de hát nem érte meg az árát. Viszont a Lancia Y, ami szintén 96-ban jelent meg, az nagyon megérte az árát. Ugye voltak ezek az autók, ezek az Y10, meg Y betű, meg Y kiírva, meg nem tudom mi. Na ez volt az első autó, amelyik rendes Y volt, nem Y10, hanem Y. Ez igazából már nem mini autó volt, mert az Y10 a legelső, az még a Fiat Panda alapjaira épült, a kocka kis Lancia. Ez a furcsa, íves Lancia, ez már a Fiat Punto alapjaira épült, tehát ez egy mérettel nagyobb volt, csak azt egy kicsit megzsugorították. Tehát így valahol a minik és a kis autók határán mozgott, szűkebb volt belül, mint a Punto, de az úttartásának, ami sokkal vidámabb lett, jót tett ez a rövidítés. Ugye a Lanciának az volt a szerepe akkor, hogy ő képviselje a luxust a Fiat koncern kínálatában, és tényleg megpróbáltak mindent az Y-nal, tehát volt benne alul ilyen brokátos, meg szövetes műszerfal, lehetett hozzá klímaberendezést rendelni, sőt bizonyos kivitelekben alapáras volt, 100 féle választható színopció volt hozzá, és például voltak ilyen speciális kivitelek, az Elefantino Blue, ami egy viszonylag olcsó kivitel volt, meg volt az Elefantino Rosso, amelyik egy nagyon drága kivitel volt, abban alcantara ülések voltak, meg széria alulfelni, meg fordulatszámmérő, meg minden. Hát nagyon, nagyon jó pofa kis autó volt, szerették, akinek volt ilyen, azok oda voltak érte, és szerintem ezen például majd jól mutat az OT és rendszám, és ebből se látni már sokat. Hát amiből aztán akkor se lehetett látni sokat, amikor új volt, az a Mazda Demio. Mert a Mazda Demio az egy picit megelőzte a korát. Voltak ugye ezek az autók, és némelyik még mindig fut a forgalomban, az Opel Meriva, meg a Renault Modus, meg a Fiat Idea, ezek mind ezt a hátsó ülés tologatható, némelyikben összébb, széljelebb húzható, stb. Trükköt követték, ez volt a Renault Modus, amiről beszélek. De az első képviselője ennek, amelyik tényleg próbált egy ilyen családi autó, átalakítható, sokféle módon használható, praktikus családi autó dolgot elhozni a vevőknek, az a Mazda Demio volt. Tudom, a Renault Twingo-nak is csúsztatható volt a hátsó ülése, de az egy sokkal kisebb autó volt, és csak 3 ajtós, tehát az nem volt azért ennek a praktikusságnak a csúcsán. A Demio az tényleg valami új szellőt, vagy lehet, hogy inkább szellenetet hozott
a piacra. Nagyon jó pofa autó volt, külön műszakilag egészen fasza volt, 3,8 méteren egy ilyen praktikus valamit azért nem nagyon kínált más. Sajnos nem fogyott belőle sok, annyira nem volt olcsó sem, meg rohadt is, meg stb. Muszáj most itt elővennem egy másik autót, a Nissan Stagea, vagy Stagea, ahogy a japánok mondanák, mert tudom, hogy ilyet nem forgalmaztak Európában, de ez egy akkora brutális ikon, és a magyarországi japán tuning autó szénában olyan neve van ennek az autónak, hogy emlékezzünk már meg róla egy kicsit. És azért érdemes megemlékezni erről az autóról, mert ez ugye egy ránézés egy ilyen japán kombi autó, kicsit sok lámpa van rajta, meg nagy kerék, de nem tűnik olyan nagyon különlegesnek. És ez kérlek szépen a belsejében, ott a mélyében sokak szerint egy R34-es Skyline GTR. Ami nem egészen igaz, mert a Stagea az a Laurel mechanikájára épült, csak a hajtásláncokat vette át a Skyline-tól, és ebből is csak a csúcsváltozat volt ami a GTR-nak felelt meg, de abban már benne volt az RB26 DLTT 2.6-os sor 6-os motor, a legenda, tudjátok, a szuper legenda, ami az R34-es Skyline-ban is volt, benne volt ez a ETS összkerekes hajtás is, ami ugye a Skyline GTR-ukban volt olyan nagyon-nagyon menő dolog, tehát így nem túlzás hunyorítva ebbe belelátni a Skyline GTR-t. Hát figyelj, hogyha ilyet láttok majd OT-s rendszámmal a forgalomban, akkor küldjetek nekem egy képet, mert ez borzasztóan érdekel. Nem OT-s, az van itthon. A másik japán autó, ami 96-ban új volt, az a nem is tudom, hanyadik szériás Toyota Camry. Ennek a neve ugye a Camry, azaz hát nem Kanmuri, hanem Kamuri japánul, ami összesen annyit jelent, hogy korona, és akkor a Toyota mindig ilyen korona, Corolla, ilyen neveket adott az autóinak, ez is egy ilyen áthallás, és a Camry, tudjátok, az egy olyan fura dolog volt, hogy annak is így kétfelé ágazott a családfáj, mint a Toyota Land Cruiseré, ahol a Prado egy ilyen külön szálon elindult. Itt is volt a normál Camry, amit még a 70-es években, vagy igen, 70-es években, ez már a 6. Camry széria volt, amikor ez következett, mutatott be a keskeny karosszériását, és akkor jött a widebody Camry 91-ben, és ez a második widebody Camry volt, ez az XV20-as, ami 96-ban megjelent. Nekem az elődje jobban tetszett, a dupla plexis hátsó lámpás, ez azért még műszakilag közel volt ahhoz az autóhoz, de egy nagyon-nagyon finom, nagyon-nagyon jó autó volt, kicsi jellegtelen, lehetett már itthon kapni forintért. És a Toyotától jött még egy borzasztó érdekesség, a Toyota Classic. Toyota Classic, kapaszkodjál meg, de a Toyota Classic az a Toyota történetének a 60. évfordulójára készült el. Nem az egész Toyota, mert ugye ők szövőgépekkel kezdték az iparban, de az autógyártó részleg az 1996-ban még csak 60 éves volt, és ez az autó, ez az első Toyotát másolta, a Toyota AA-t, ami egy ilyen gömbölyű, a Chrysler Airflow-nak a mintájára ilyen vízes és maszkkal készülő furaság volt. Nagyon érdekes, a Louvre Múzeumban van egy ilyen autó, amiről egyszer írtam is régen, még a Total Car-ba. Az szétrohadva ott van, abban gazhidak voltak, meg Volga motor, meg nem tudom mi, és azt valahol Irkutskban vagy hol szedték elő valami pajtából, és a japánok nem akarták elhinni, hogy ez az autó megmaradt. És ez egy eredetileg valahogy oda került autó volt. Az egyetlen Toyota AA, azt hiszem, ami eredeti állapotában, már amennyi eredeti abból megmaradt, és úgy szétrohadva van kiállítva, csak azért az autóért érdemes megnézni a múzeumban a kiállítást. Na mindegy. Ez a Toyota AA 96-ban, vagyis a Toyota Classic, bocsánat, ami az AA-ra hasonlított, ez is olyan volt, hogy a Toyota jót akar csinálni. Tehát azt mondta, hogy legyen olyan, mint a régi autó volt. És ilyen fura arányú személyautója nem volt, ezért az autót az akkori
Hilux alapjaira, alvázára építették, és egy meglehetősen elavult 2 literes 4 hengeres benzinmotort kapott, hogy ne csinálják túl a dolgot. És belül pedig luxus volt, tehát fa volt, meg bőr volt, meg minden volt. Összesen 100 darabot készítettek belőle, és úgy tűnik, hogy olyan nagy siker lett belőle, hogy utána csináltak egy másik ilyen autót 4 évvel később, a Toyota Origin-t, ami a legelső Crown modellt idézte. És hát az utolsó személyautó, amit abban az évben bemutattak, és mi tudtunk róla, és érdekes volt, az a Volkswagen Passat volt, méghozzá a Piëch korszak első Passatja. Ez volt az autó, aminél a Piëchnek ezt a mániáját, ezt a sok félkörívvel épülő kasznit már az autó formáján megjelenítették, különben ez egy korábbinál még hosszabb, óriási lábterű, meg óriási csomagtartójú, tehát ez egy nagyon tágas Passat volt. Sajnos előjöttek mindenféle problémák ezzel az autóval, amikor bemutatták, mert ugye ennek volt elől olyan futóműve, hogy két lengőkar volt alul meg fölül, ugye a háromszög lengő, a 2-es háromszög lengőkaros futóműnél, és azáltal, hogy nem ért össze ez a 2 lengőkar a csonkálványnál, kijjebb tolta ezt a virtuális csapszektengelyt. Most olyan dolgokról beszélek, amit igazából rajzon lenne jó megmutatni, az egész arról szólt, hogy ne legyen egy ilyen rövid erőkar, ami mikor az autó gyorsít, akkor hat az egész futóműre elfordítás irányban, hogy a kormányról levegyék a hajtási befolyásokat. És ez nagyon jól sikerült is ennél az autónál, csak a sok gömbcsukló miatt iszonyú sok mindent kellett ebben az autóban cserélni, amikor szétment a futómű, és sajnos a koreaiak szét is mentek. Aztán azóta most már csak a javított futómű alkatrészeket lehet kapni, tehát most már ez nem probléma, erre a kezdeti problémára már csak nagyon kevesen emlékeznek. De egy nagyon jó autó volt, följebb lépett minőségben, ilyen fél luxus autó lett, nagyon sokan szerették akkoriban, és elég tartósak is voltak. Azt mondtam, hogy nem volt több személyautó, volt még egy személyautó, de ezt nem akartam igazából idevenni ebbe a felsorolásba, mert a Volvo S70-es, V70-es, az akkor csak egy új név volt, az igazából a 850-es Volvo volt, kicsit lekerekített lámpákkal, meg egyebekkel, de nem sokat változtattak rajta. De hát azért az 5 henger, és ezek nagyon vagány autók voltak, emlékeztek. Menjünk tovább a buszlimuzinokra, amikből akkoriban épp nem volt olyan sok abban az évben, meglepő módon. A Citroën Berlingo, ugye franciául, Berlingo, hogy nálunk szokták mondani, ezt azért vettem ide, mert ez egy ilyen, nem tudni, hogy ez most furgon-e, vagy buszlimuzin, vagy akármi, de igazából buszlimuzin funkciójú valami volt. 96-ban mutatták be, és egy viszonylag újfajta méretet hozott be az autó kínálatba, mert ugye voltak a kisebb fajta furgonok, az ilyen Renault F4, F6-ok, meg a Fiat Fiorinók, amiknek az eleje valamilyen autó volt, és akkor rájuk tettek egy puttonyt, Seat Inca, tudjátok. Voltak a nagy furgonok, még a Nissan Venet volt talán a legkisebb, de aztán onnan fölfelé ez ilyen tranzitok, meg Volkswagen transporterek, meg egyébek, amik meg ilyen nagy testesek lettek addigra. És a kettő közé jött be ez a valami, ami már nem volt teljesen személyautó elől, de azért még erősen, de azért kicsit nagyobb volt rajta a puttony, tehát ebbe azért már lehetett rakni, meg később jöttek belőlük hosszú változatok is, és volt belőlük személyautó kivitel is. És ezek voltak azok a ritka járművek, amik kvázi személyautó méretben, de 5 teljes értékű ülést adtak, kicsit kényelmetlen fajta ülést adtak az utasaiknak, és ezért hátra beléjük fért 3 gyerekülés egymás mellé. Ezt nagyon kevés autó tudta akkoriban. Amúgy ez a Citroën ZX és a Peugeot 306 közös alapjaira épült ez a Citroën Berlingo, tehát a rugózása is pontosan ugyanolyan volt, egy nagyon finom rugózású valami volt, ami a furgonvilágban teljesen ismeretlen volt akkoriban, de örökölte azokat a hibákat is, amiket ezek az autók a génjeikben hordoztak. Ugye ez a tűgörgős hátsó lengőkar szisztéma, ez sajnos ezekben is nagyon hajlamos volt elkopni. A rokona a Peugeot partner, csak úgy mondom. Az Opel Sintrát is abban az évben mutatták be,
én pont kinn is voltam New Yorkban a bemutatóján, és így néztünk, hogy ez micsoda, ez egy ilyen amerikai buszlimó. És hát az is volt, mert ez a GM amerikai divíziója Doraville-ben gyártotta a Chevrolet Venture-t, a Pontiac, tudom, vagy Transportot, meg egy rakás ilyen Grand Tour, azt hiszem mi volt, Oldsmobile Grand Tour, volt egy csomó ilyen, ezek ilyen mind rokon autók voltak, ugyanaz az autó volt, lényegében más emblémákkal, kicsit más lemezekkel. Az Opel szintre annyiban különbözött tőlük, hogy ebbe Opel motorokat tettek, és egy picit feszesebbre vették a futóművét, amit hát nem nagyon lehetett észrevenni, tehát ennyire támolygós autót Európában szerintem a Jeep nagy csirkén kívül nem nagyon árultak akkoriban, ez is ilyen tipikusan ilyen másfél sávban bólogatunk fajta autó volt. Aztán kiderült róla még egy csomó dolog, borzasztó rossz lett a töréstesztje, akkor már létezett Euro NCAP törésteszt, az angol J.D. Power vásárló elégedettségi felméréseken pedig ez az autó kapta meg az idézem birtoklás szempontjából a legkevésbé kielégítő autó címet. Hát ez úgy is volt, hogy addigra már azt hiszem nem is gyártották, mert 2000-2001-ben volt ez a cím, amit ilyen sikeresen elnyert az Opel szintre, és addigra már nem gyártották, tehát talán 3 évig, ha futott. Olyan csendben múlt ki. Viszont volt egy óriási siker is, a Renault Megane Scenic, aminek a neve később Renault Scenicre egyszerűsödött. Ez egy trendteremtő modell volt, ugyanis addig a buszlimuzinok mind ilyen nagyméretűek voltak, ilyen középkategóriás autó, meg plusz méretűek, 7 üléssel. A Renault Scenic az viszont, annak nem volt tolóajtaja, tehát csak normál nyitós ajtaja volt, viszont tologatható, darabonként kiszedhető hátsó ülései voltak, eleinte csak 5 ülésesként létezett, de magasított mennyezettel. Ez volt a kompakt vagy alsó középkategóriás buszlimuzinoknak az előfutára. És nem is gondolták szerintem a Renault-nál, hogy mennyire beletenyereltek egy ennyire izgalmas szegmensbe, mert iszonyatos érdeklődés lett hirtelen a Renault Scenicre, és hát utólag az ember már tudja, hogy azért, mert egy csomóan akartak volna buszlimuzint venni, mert akkor ez egy nagyon divatos szegmens volt, meg az emberek nagyon praktikusan gondolkoztak még, és azt mondták, hogy egy ilyen jó áramvonalas doboz, amiben sok minden belefér, az klassz lesz családi autónak, csak azok drágák voltak a nagyok. És akkor hirtelen megjelent ez, csökkentett árral, hát igen, nem volt tolóajtaja, meg nem lehetett bele 7-en ülni, de kevesen használták, úgyis 7 személyesként a nagy buszlimókat is, ezért rácsaptak. Csak a Renault nem tudott eleget gyártani belőle, volt egy ilyen probléma, és hát a többi gyártó pedig már szépen kikémkedte, hogy a Renaulték gyártanak egy ilyen autót mindjárt, és ők is bemutatták a saját autóikat, és szerintem a többiek aratták le a babérokat a Renault-tól. És volt még egy buszlimuzin, de nem nagyon érdekes, mert az elődjét már bemutatták egy évvel korábban, a Seat Alhambra. A Seat Alhambra az egy Ford Galaxy, vagy egy Volkswagen Charan volt, másik emblémával, kicsit más far és orrkiképzéssel. Alapvetően egy az egyben ugyanaz volt, mint a Volkswagen Charan, nagyon pici különbségekkel. A Ford nem volt pontosan az, mert a Ford használt saját Ford motorokat is. Ugyanott készült, ugyanazokkal a motorokkal, minden nem egy említése méltó típus, olcsóbban árulták, mint a Volkswagen Charant. Luxusautók. 96-ban jelent meg az Audi S8. És ezt gondolkoztam, hogy a sportautókhoz tegyem-e vagy sem, mert ugye ez egy brutálisan erős sportkivitel. Egy 4.2-es V8-as 340 lóerős motor hajtotta már a legelső verzióit is. Tegyük, ahova tegyük, az S8 azért egy nagyon menő cucc volt, és a Ronin filmbe is ezt választották, ott is a főszereplő egy S8-ast hajt. Másik luxusautó, Mitsuoka Garu, nem is tudom, hogy mondják ezt, mert sose hallottam kimondva. Ez egy japán autó, ugye a Mitsuoka az a gyártó, amelyik ilyen nagyon fura autókat gyárt, és ez a konkrét, luxus autója, ez a Japánban akkoriban népszerű Nissan Crew taxira épült. A Nissan Crew az
az egy borzalmasan elavult ormotoros hátsókerékhajtásos, még a régi Nissan Cedricnek az alapjaira épülő valami volt. Valószínűleg arra könnyű volt faragni dolgokat, meg olcsón lehetett a gyártól venni alapokat, és a Mitsuokáék hát rá graftoltak egy ilyen 50-es évekbeli Bentley orrot erre a szerencsétlen crewra, hátra pedig egy ilyen kicsit amerikaias farrészt. A lámpái azok Lincoln Continental lámpák voltak hátul, csak sárga indexekkel, ugye Amerikában pirosak az indexek, hogy Japánban megfeleljenek, belül pedig volt bőr, meg fa, meg minden egyéb. Hát, még küllős kerékkel is meg lehetett venni ezeket az autókat, tehát azért képzeld el, hogy alapvetően egy taxiban ültél, egy 4,6 méter hosszú taxiban, ami ilyen nagyon érdekes rátétek voltak. Hát, kicsit ilyen homasítás dolog ez. És volt még egy luxusautó, ami egy szomorú fejezet az évi autógyártásban, mert lezár egy szép történetű gyárat, vagy legalábbis személyautóvonalon, a Tatra 700. Az a szomorú, hogy a Tatra 700, ugye ez a farmotoros V8-as autó, ez a 613-as, lényegében a 613-asnak egy brutálisan erős faceliftje. Csak sajnos úgy faceliftelték azt az eredetileg elegáns Vignale karosszériát, szerintem a 613-as egy nagyon szép autó volt, azt úgy faceliftelték, hogy egy ilyen borzalmas űrhorror japán manga pornó műanyag lett belőle, tehát szörnyű ránézni, látod benne a régi vázat, és arra rá vannak aggatva ilyen domborúnak látszó dolgok. Ja, de hát figyelj, a T700-as azért nem volt egy fő szereplő az autóiparban. Ebből az 5,1 méteres autóból ebből hát pár század gyártottak csupán. 99. júliusában gyártották le az utolsót belőle, tehát képzeld el, hogy 3 évig gyártották talán. Ezekben 3,5 literes V8-as farmotor volt, 201 lóerős, aztán később lett belőle 4,3-as, azért az egy szép bővítés a blokkon, akkor már 234 lóerősek voltak, és csináltak egy darabot belőle, ami a T700 GT-t, egyetlen egyet, egy 4.4-es, 400 lóerős blokkal, és az állítólag megfutotta a 316 km/órát. Azért szép lehetett egy ilyen farmotoros Tátrával, egy ilyen alapvetően 60-as évek végén tervezett farmotoros Tátrával ilyet tépni. Átlépünk a sportkocsikra. Ferrari 550-es. OT-s Ferrari 550-es. Ezt azért morzsolgasd a szádban. A Ferrari 550-es abban az évben jelent meg. Ez ugye a Ferrarinak a Daytona óta nem volt kétüléses ormotoros V12-es sportkocsia, tehát egy borzasztó sok évtizedes hagyományt elevenített föl az 550-es, ugye ne számoljuk ide a 456-ost, mert az a vonal nem is szűnt meg, a 4 üléses vonal, mert az ugye a 356 GTB 400i, 412i, 456-tal folytatódott, ott csak egy 3 éves luk volt. De a kétüléses, 12 hengeres ormotoros Ferrariról azt hittük, hogy nincs, és most mégis lett 96-ban, az egész világ hozsannázott, figyelj, 5,5 literes V12-es motor, 485 lóerő, nem kell ennél jobb szerintem. De a Jaguar XK8-as is abban az évben jelent meg, és ez egy óriási dolog volt, mert a Ford ugye a 80-as évek végétől részvényenként vásárolta föl a Jaguárt, ami akkor egy önálló cég volt, már kivált a British Leylandból. És volt egy korlát, egy 15%-os korlát, aminél többet nem vehetett meg külföldről ebben a cégben a külföldi partner, és ezt a tilalmat, ezt azt hiszem 91-ben beszüntették, és a Ford gyorsan elkezdte fölvásárolgatni a Jaguar részvényeit, úgy, hogy egyszer csak többségi tulajdonba került. Tehát ez nem úgy volt, hogy megvették az egészet, ahogy mondjuk előtte a Ferrarival akarták, hanem így fokozatosan, csak egyre jobban begyorsulva, egyszer csak lett egy Jaguárjuk. Azért volt kicsit rossz így megvennie a Fordnak a Jaguárt, mert körülbelül 4-szeresét fizette a piaci értékének, és általában az autógyárakért nem szokás 4-szereset, de még 1-szereset se fizetni a piaci értéknek, mert a piaci érték is csak egy ilyen elméleti fogalom. Tehát ott eléggé fájt a Ford vezetőségének, hogy megvették a Jaguárt,
Viszont a Jaguarral elég jól bántak. Először megcsinálták az X-jét, ami állítólag egy rohadt jó autó volt, csak rövid ideig gyártották. Majd bemutatták ezt az új XK8-ast. Ez az XK8-as, érted? Ez egy olyan jól sikerült autó volt. Az alaplemeze, vagy a padlója, vagy mindegy, a bázisa, az Aston Martin DB7-estől jött. Volt benne egy saját tervezésű V8-as motor, egy AJ-V8, ezt olyan jó kimondani, egy AJ V8-as motor, ami 4 és 5 liter közötti lökett térfogatokban készült, kompresszorral is, stb. Tehát ez egy erős autó volt, nagyon jó futóművel, jó vezethetőségű, és nem voltak vele problémák. Volt egy ilyen tesztünk még a Speedzone-on tavaly, vagy tavaly előtt, hát hogy 3 éve, már így keverednek a dolgok, és ott próbáltam utána nézni, ezek marha megbízható, nagyon ügyes, nem rozsdásodós, nagyon klassz autók voltak. Én azt mondom, hogy ha véletlenül találsz egy ilyet, szép állapotban vedd meg, ótéztasd le, ez megérdemli. Megint csak egy autó. És az, ami igazán megérdemli, az a Lotus Elise. Baszki, nem hiszem el, hogy egy Lotus Elise-en majd OT és rendszám lesz. Ez nekem egy annyira szupermodern autó a mai napig, ez olyan referencia a jó vezethetőségben, az élvezetes autózásban, hogy nem tudom elképzelni, hogy ez 30 évvel ezelőtt jelent meg. Pedig igen, ugye a Lotus mögött nem volt egy akkora koncern, mint a Jaguarnak a Ford. Itt csak egy bizonyos olasz Romano Artioli nevű üzletember volt a pénzelő partner, ővé volt akkoriban a Bugatti is, és hát Artioli nem volt hülye, és elég jól tette bele a pénzét ezekbe a cégekbe. A Bugatti EB 110-es, az az első 4 turbós autó, az egy kifejezetten legendássá vált szupersportkocsi lett, és szerintem jól is nézett ki a maga módján, olyan faszán idézi föl a régi Bugattikat. És a Lotusnál is jól nyúlt bele pénzzel ezekbe a dolgokban, nagyon-nagyon klassz autót terveztek az Elise-zel, egy ragasztott alulvázas, kívülről üvegszálas borítású, középmotoros, rettentő könnyű, ügyes és jól forduló valamit. Igen, az 1.8-as K-szériás Rover motor hajtotta ezt az autót, aminek tudunk a hengerfejesedési problémáiról, de hát figyelj, mivel az Elise-t annyira imádták, és olyan sokan imádták, ha jól tudom, pont az Elise felől, mivel ott a nagy teljesítmény miatt elég hamar eldurrantak a hengerfejtömítések, az Elise felől oldották meg, tehát az Elise tulajdonosok kísérleteztek annyit a hengerfejtömítésekkel, hogy most már van olyan hengerfejtömítés a K-szériás motorhoz, amivel nem lesz hengerfejes. És különben az Elise-nél nagyobb vezetési örömet nem tudom, hogy ad-e autó a világon. Én egyszer vezettem ilyet, és tényleg soha nem felejtem el. Ja, klasszis volt, klasszis is maradt. 96-ban jelent meg a Mercedes SLK is, az aranyos SLK egy évvel a BMW Z3-as után, a macsós BMW Z3-as után, és ebből nagyon sok vitám szokott lenni, de föl szoktam vállalni, mert én ezeket így fejfej mellett vezettem AB-teszten gyári állapotú autókat, nem fölhúzott, nem megcsinált, nem megtuningolt, hanem úgy, ahogy kijöttek, és az SLK egy sokkal jobb autó volt az E3-asnál. Az E3-as rohadt jól nézett ki, az SLK meg jó volt, az SLK merevebb volt, az SLK-nak sokkal jobbak voltak a motorjai, mert a 4 hengeres 1.9-es BMW motor túl gyenge volt, az SLK-ban 2 literes vagy 2.3-as motorok voltak, volt kompresszorral is, és azok nagyon ügyes motorok voltak. A BMW-nek a sorhatosa orrnehézé tette az autót, viszont a 230-as kompresszorosan nagyon-nagyon jól vitte az autót, jó hangja volt, minden. Csak sajnos formatervezésben elhasalt a Mercedes, csinált egy fodrász kabriót, és pontosan emiatt a Mercedes hát soha nem lett olyan menő, mint a Pierce Brosnan James Bondos BMW Z3-as. Az SLK-t különben ugyanolyan tengelytávra tették rá, mint az 50-es évekbeli 190 SL volt, pontosan akkora volt a tengelytávja, a padlólemez, meg az egész mechanika, meg a C-osztályos Mercedesből származott, tehát ez még egy golyópályás kormányzású Mercedes volt, akkor, amikor például az E-osztályban már az akkor nagyon ügyetlen korai Mercedes fogasléc dolgozott, tehát ez egy nagyon jó kis autó.
Kár, hogy nem maradt meg belőle több, remélem akinek van, szereti. Porsche Boxster, az viszont egy abszolút értékben klassz autó volt, az is 96-os szülemény, igen, OT-s Boxsterek is nem sokára itt furikáznak majd a Rákóczi úton. Majdnem ez a modell is arra a sorsra jutott, vagy hát kicsit most is olyan a sorsa, mint a másik két márka megmentő Porsche-nak. Ugye volt a 924-es Porsche, amit egyszerűen nem akartak elfogadni, orrmotor, 4 henger, Volkswagen, LT motor, mi ez a nem szerették annyira, de olyan sokat eladtak belőle, és alapvetően olyan jó kis autó volt, hogy az mentette meg a Porsche céget a tönkremenéstől. Más kérdés, hogy ma senki nem is emlegeti egy lapon a 911-essel. Ilyen volt a Cayenne is, az első SUV a cég életében, senki nem szereti emlegetni a 911-essel együtt, hogy van egy ilyen Cayenne is, pedig a Cayenne volt a másik autó, ami nagyon megmentette a Porsche-t. És a kettő között 96-ban ott volt a Boxster, aminél micsoda blaszfémia, egy kisebb, középmotoros, majdnem 911 kinézetű autót csinált a Porsche, a franc vigyel, mi ez? Ebbe is belemerték tenni a 6 henger, föl volt háborodva a 911-es ős konzervatív Porsche-s társadalom, és sajnos volt egy nagy hibája a Boxsternek, sokkal jobban vezethető és jobb az úttartása, mint a vele egyidős 911-esé. Ezt soha nem bocsátották meg neki. Boxsterből, hogyha OT-s szeretnél, akkor ne a legelső 2.5-öst vedd, hanem inkább a 2.7-eseket, amik később jöttek, még 1-2 évet kell várnod majd az OT-ra, de leginkább az est vedd meg, mert abban már 3.2-es erős motor van, és akkor ki is tudod használni ezt a baromi jó kis futóművet. Renault Sport Spider, ez volt a Renault-nak az évi sportautó lövése. Ez is egy verseny, ez is egy valaminek a népszerűsítésére hivatott autó volt, mint az R5 Turbo volt a 80-as évek elején. Ez is egy versenyprogram volt hivatott népszerűsíteni, és ennek az autónak is, ugye ez is középmotoros, meg stb., csak hát ez egy iszonyatosan könnyű kis roadster. Nagyon érdekesen tették bele a középmotort, mert egy himba rendszeren van, ami nagyon sok ilyen rezgés kiküszöböl belőle, és eleinte nem is volt szélvédője, úgy kapott forgalmi rendszámot, mert muszáj volt lenyárni belőle a homologizációs mennyiséget, aztán később lett neki szélvédője is. Annyira szerették volna, hogy ilyen igazi driver's car legyen, nem csak az ülése volt állítható, hanem a pedálgépe is, hogy tökéletesen be tud magadnak lőni az ülés pozíciót. Még egy sportkocsi abból az évből a TVR Cerbera, ami ugye az első olyan TVR volt, amiben saját motorok voltak, csak saját fejlesztésű motorok. Benne volt a TVR-nak az AJP 8-as, V8-as, 4.2-es vagy 4.5-ös brutálisan erős saját 4 vezértengeres, 8 hengeres motorja, 75 fokos hengerszögű, és benne volt a Speed 6 motor is, ami a sor 6-os motor volt, eleinte sok probléma volt vele, egy nagyon jó motor, amikor működik állítólag, iszonyatosan erős, alig gyengébb a 8 hengeresnél. Hát figyelj, a TVR Cerbera az ilyen 3.944 alatt tudta le a 0-100-as gyorsulást, és 274 és 311 között volt a végsebessége. Tehát ezek az autók, ezek le tudtak nyomni Ferrarikat, Porsche-ket, Lamborghini-ket, úgy, hogy fele annyiba kerültek, vagy harmad annyiba. Tehát a TVR az egy ilyen Dávid volt a góliátok között. Svéd sportautó, nem a Koenigsegg, Volvo C70. Volvo C70 is 1996-os, a maga idején a legszebb Volvónak tartották, aztán érdekes módon, mikor 2005-ben megszűnt a gyártása, addigra ilyen háziasszony kupévá vált, mert addigra már kijött rendesen ez a vállas Volvo forma, és ahhoz képest egy kicsit olyan szoftos volt ez az autó. Az volt az érdekessége, hogy ez volt az első Volvo, aminél elvetették ezt az éles síkokkal határolt, ezt a téglaforma dizájnt. Itt volt az, hogy lekerekítették, és ívek jelentek meg, ezt egy angol formatervezőnek, Peter Horburynek köszönhette a Volvo.
aki nemrég halt meg, én személyesen is voltam kinn nála Uddevallában, mutogatta, hogy terveznek meg egy övcsatot, meg egy műszerfalat, meg nem tudom én, zseni volt az ember, és hát utána, amikor a C70-es megjelent kupéként és kabrióként, akkor ez a vonal ez tovább terjedt a többi Volvóra is. A későbbi C70-es, ez egy sokkal egyszerűbb autó ennél a korainál, mert ez a korai, ez még a 850-es, tehát egy viszonylag nagy Volvónak a nagyon igényes műszaki alapjain volt rajta. A későbbi C70-es pedig csak az S40-es, az akkori S40-es, ami egy Ford Focus volt, annak az alapjaira épült, tehát becsüljük meg, klassz autó volt. Terepjárók. Jeep Wrangler akkor volt új, ez a TJ széria, itt vezették vissza a körfényszórókat, és itt kapott tekercsrugós futóművet a laprugós helyett. Mitsubishi Pajero Sport. Ez ugye nem a Pajero, ez a Mitsubishi-nak a Triton pickupjának az alapjaira épített valamivel kisebb terepjáró. Érdekes, hogy 3 literes V6-ossal gyártottak belőle a legtöbbet, ami azt mutatja, hogy Amerikában vették főleg, mert nálunk ugye mindenki a 2.5-ös, 2.8-as, 3.2-es dízelekkel vették. SsangYong Korando. Ugye a SsangYong az a 60-as évektől Jeep klónokat gyártott Koreában licenc alapján, aztán ott voltak ilyen összetűzések, Líbiába szállítottak autókat, amikor nem kellett volna, meg ilyenek, akkor visszavonták a licencet, akkor elkezdték maguk gyártani, akkor japán motorok kerültek bele, aztán csináltak belőle egy 9 üléses változatot az ott megtalálható alkatrészekből, az volt a neve ennek a 9 üléses változatnak, hogy Family Deluxe. És az volt az első Korando. És aztán mire 96-ba értünk, addigra már semmi köze nem volt ez a iszonyatosan hosszú 9 üléses valamihez, meg a Jeephez se volt semmi köze a Korandónak. Egyszerűen az akkor új Musszónak rövidítettek egyet a padlóvázán, csináltak neki egy új külső héjat, beletették a Mercedes licenc motorokat, és az lett az első Korando, ami nem is volt egy nagyon rossz terepjáró. Hát ennyit az autókról. És most jönnek az autókon kívüli események, tehát aki autóbuzi, az most nyugodtan csukja be az adást, lájkoljatok, hogyha tetszett, meg egyebek, mert most átmegyünk az eseményekre. Amire 96-ban biztos, hogy örömmel emlékszel vissza, 96-ban jelent meg az USB szabvány, sőt, rögtön az első USB-kat is legyártották. Akkor jelent meg az első Pokémon játék, amiből aztán minden lett, film lett, meg minden egyéb lett. A Bandai kihozta a Tamagocsit, ezt a kis kulcstartóra tehető elektronikus állatkát, amit etetni kellett állandóan, megörültünk tőle, nekem is volt egy-két haveromnak. Oscar díjat nyert Mel Gibsonnak a Rettenthetetlen című filmje, és egy pillanatra már láttuk az első DVD-ket, hogy így fognak kinézni, erre CD-re, most már filmet is tudunk venni, és a Pfizer feltalálta a Viagrát. Csupa jó dolog történt, de nem. Mert akkor is már ömlött a szar a repedésekből. Itt általában van egy kisebb blokk a légi katasztrófákról, mert valahogy azok nagyon emlékezetesek minden évben, de 96-ban olyan sok repülőgép szerencsétlenség történt, hogy inkább csak egy ilyen listát mondok, jó? Egy zairei Antonov gyártmányú repülőgép, egy kargógép, különben humanitárius szállítmányokkal volt tele, a kongói főváros Kinshasa piacára zuhantott, 300-an meghalnak. Karib-tengerről Németországba tartó Birgener 301-es járat a Dominika mellett lezuhant, 189 halott. Fawcett, Peru 251-es Lima Rodriguez járata Arequipa mellett hegynek ütközik, 123 halott. Tavasszal a Value Jet 592-es járata, egy DC-9-es, a floridai Everglades-ben zuhan le, 110 halott. Nyáron a TWA 800-as járata, egy Jumbo Jet, Párizsba tartva felrobban Long Island fölött, 230 halott. Ősszel az Aeroflot 254-ese hegynek ütközik a Spitzbergákon, 141 halott. Majd nem sokkal később az Aero Peru 603-as járata a csendes óceánba zuhan, Lima mellett 70 halott. Aztán a TAM 403-as járata São Paulo egyik sűrűn lakott negyedébe zuhan, 96 halott, csak a repülőn. Majd egy Lagosba tartó nigériai Boeing 727-es az Atlanti óceánba csapódik, 144 halott, utána pedig egy szaúd-arábiai Boeing 747-es, szintén egy Jumbo a levegőben összeütközik a kazak légitársaság Il-76-osával Új Delhi fölött,
349 halott. Nem sokkal később gépeltérítők kaparintják meg az Ethiopian Airlines 961-es járatát. Azt addig járatják, amíg el nem fogy belőle az üzemanyag, 125 halott az Indiai óceánba hullanak. Borzalmas. Borzalmas. Ezek csak a jelentős balesetek voltak, mert volt egy csomó egyéb is. 1877 ember halt meg ilyen légikatasztrófákban, csak a repülőket számolom. És másutt is gyilkoltak a gépek, mert januárban Szumátrán elsüllyedt egy komp, ott 100-an haltak meg, majd májusban az MV Bukóba süllyedt el a Lake Victorián, ott több mint 1000 halott volt. Különben pedig miről szólt 96? Politika, még politika, és néhány egyéb kedvesebb szín. Ennek ellenére a világ akkoriban valahogy szoftosabb volt, mint ma. Én határozottan emlékszem, hogy kevésbé volt aggasztó a légkör, mint mostanában. Az orosz katonai egységek és a csecsen lázadók között például már az év elején kitört a harc, ami később egy ilyen nagyon fura háborúvá fajzott el, de még Moszkvában is voltak robbantások. Franciaország viszont úgy dönt, hogy ők inkább a béke felé mennek, tehát elvégezték az utolsó atomkísérletüket, és utána letettek erről az egészet. Az oroszok viszont kevésbé voltak magabiztosak, mint manapság, gyengén álltak anyagilag, ezért a Nemzetközi Valuta Alaphoz fordultak, és ott megszavaztak nekik 10,2 milliárd dollár kölcsönt, akkoriban többet ért a dollár, hogy néhány gazdasági reformot sikerüljön végrehajtaniuk. Nagyon megnézném, hogy hova folyt el az a pénz. 96-ban még csak épp szoktuk, hogy Csehszlovákia megszűnt, de Prágában már választások voltak, Václav Klaus lett a miniszterelnök. Az ukránok aláírták az első alkotmányukat, kezdetét vette az atlantai olimpia, és Lady Di, illetve Charles herceg elváltak 96-ban. Itt még szegény Lady Di élt. Ja, és többek között az USA elnökévé újra választják Bill Clintont is. Na, hagyjuk a nyomasztó politikát, nézzünk némileg szoftosabb témákat, mert techvonalon például tök érdekes volt 96. Pár dolgot említettem már a bevezetőben, de például a skóciai Midlothianben megszületett az első klónozott lény, egy Dolly nevű bárány. És életben is maradt, és elérte a felnőttkort. Létrejött a Google keresőmotorjának az alapterve, amit ma is használ mindenki. Megszületett a Java programnyelv, és a történelem során először győzte le számítógép az akkori regnáló sakkvilág bajnokot, itt a Deep Blue győzte le Garry Kasparovot. Megszületett az AIDS első hatásos ellenszere, a tripla koktél, ez a CART nevű dolog, illetve kidolgozták a kompakt APS-C formátumot, akkor még csak filmre. Ki emlékszik már az APS-C-s fényképezőgépekre? Hát figyeljetek, az a gép az tovább él a mai APS-C-s érzékelőjű digitális fényképezőgépekben. A weben abban az évben már 36 millió felhasználat regisztráltak, a Nokia kihozta a 9000-es kommunikátort, Borisnak volt egy ilyen, úgy irigyeltük, hogy képen a telefonján. Úristen, ilyet nem lehet csinálni, iszonyatosan sokat ért egy ilyen, annyiba került, mint egy használt autó. A Pilot kihozta az első palmokat, PDA-kat, tudjátok, ezeket a kinyitható izéket, amiken ceruzával bököttél, az 1000-est és az 5000-es szériát. Még egy kis tech, a Sony bemutatta az Ultra Compact VAIO, ami azt jelenti, hogy Visual Audio Intelligent Organizer, mindegyikben nagyon jó hangkártya volt, mindegyiknek nagyon jó ilyen funkciói voltak, ilyen zene, zaj, egyéb audio tartalmak szerkesztésére. Különben is ilyen nagyon robusztus notebookok voltak a VAIO-k, borzasztóan vágytam egy ilyenre, soha se lett. Mindig nézegettem a kirakatban, hogy úristen, akinek egy VAIO-ja van, valószínűleg az mindent tud a világon. Hát most már nem gyártják azokat se. És a Motorola bemutatja az első szétnyithatós telefont, a Motorola StarTech-et, az volt az első ilyen, csak még antennája volt, képzeljétek el, nagyon érdekes. Nekem, ami abban az évben különösen kedves volt, és nagyon szerettem volna egyszer a kezembe fogni egy ilyet, és nagyon-nagyon sokáig vágytam ilyen gépre, csak sajnos elsöpörte a digitális forradalom,
Tehát mire annyira lement volna az értéke, hogy megvegyem, addigra digitális fotóztam, aztán mire arra gondolt, hogy mégis veszek egy ilyet, addigra megint olyan drága lett, mert annyira visszajött most a filmes fotózás, hogy megint nem lehet megvenni. Néztem tegnap, 200 000 forint körül van egy ilyen gép, de ennek ellenére borzasztóan izgatott és nagyon-nagyon tetszett a dolog. A Nikonnak a legújabb csúcs fényképezőgépe. Ugye mi a Motorpress-nél a szerkesztőségben, főleg a Honéci egy Nikon F4-est használt, de az már olyan volt, mint egy traktor, nagyon el volt használva, és mindig gondolkoztunk azon, hogy veszünk egy Nikon F5-öst, de aztán jött a digitális korszak, és lett belőle egy D1-es, vagy egy 1D, azt hiszem. Az F5-ös Nikon az olyanokat tudott, hogy például színhőmérsékletet is mért a fénymérője, tehát amikor havas tájon fotóztál, észrevett, hogy ez fehér, és nem sötétítette be az egészet. Olyan redőnyzára volt, ami diagnózist tudott magán végezni, hogy lassabban vagy gyorsabban fut, és tudta rövidíteni vagy hosszabbítani az időket. Másodpercenként 8 kockát tudott sorozatban lőni, és támogatta azt, amit mi el se hittük, hogy ilyen létezhet, a legújabb képstabilizálós objektíveket, érted? Optikai képstabilizálós, ez kommunikált a géppel. Elképesztő dolog volt egy Nikon F5-ös. És állítólag a világ legjobb filmes gépje volt ever, kis filmesben. Zenében is, zenei vonal is nagy volt a nyüzsgés, még tombolt az Ambu Jimmy kultusz, kiadta az Eleven lemezét a Tankcsapda, a Republic kinyomta az igent magából, odakint a határokon túl pedig zúzott a Los del Rio Macarenája, a George Michael megcsinálta a Jesus the Child-ot, és a Fast Love-ot, az egy jó szám, a Babylon Zoo a Spaceman-t, első lemezével jelentkezett a Spice Girls, unokahúgom ekkora volt és megőrült értük, ez volt a Girl Power, és hogy legyen valami jó, igazán jó is, az Oasis eljátszotta a Don't Look Back in Anger című számot. Mit szoktam még ide tenni befejezésül? Ja igen, azt, hogy akkor a Föld lakossága 5,77 milliárd volt, ma 8,3. Nőttünk. Magyarország államadóssága 24,5 milliárd eküre rúgott, ami kvázi az eurónak felel meg. A legutolsó adatok szerint, amik 2023-asok, akkor 144 milliárd euró volt. Tehát ott is nőttünk, minden növekszik, ez a világ rendje. Köszönöm szépen, hogy velem voltatok, és köszönöm szépen azoknak, akik velem maradtak a végére, mert szerintem ez az egyik legérdekesebb része ennek az adásnak. És hát találkozunk legközelebb, szerintem hozok híreket a Miniről, tudom, mert már elkezdtem vágni az anyagot, és hogyha tetszett ez az adás, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel az összes csatornánkra, és lépünk tovább, legközelebb majd hozok, nem legközelebb, majd sokára hozom a 40 éves szülinaposokat is. Sziasztok! Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!